a gyönyörűt szaporítani vágyunk, hogy így örökké rózsáljon a szép, s ha hull, érettebb virágunk őrizhesse egy másik nemzedék. A homlokodra jön majd a tér ostroma, s szépséget kertjét mély árkok üli. Ifjúságod most csodált ruha, nyűjt rongy lesz, amely alig ér valamit. S ha megkérdezi, szépséged hova lett? Nyári napjaid kincse hova halt? Válasznak ad saját üres szemed, mely emésztő szégyen lesz, s roncs diadal. Anyád tükre vagy. Édes tavaszát láthatja benned, s te is így fogod majd nézni, bár ráncosan mai aranykorod, de ha múlásnak szánod életed, hallj magad, s képed együtt hal veled. Ó, nyár, édes meleg nyár, tűzes koszorú te, fényes esőket idó égi virág, fényesség bokra te, folyóknak déli sziszesége, kisded állatokat nevelő, sugaras aranyemlő, futkosó gyerekek pirítója, ne menj el, maradj még!